Veszélyeztetett fajok, kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Előfordulása trópusi tengerekben. Foglalkozása hivatásos albérlő. Neve bohóchal. Előfordulási helye trópusi tengerek. Foglalkozása búvárfotós. Neve Dombovári Tibor. Bumbi és a bohóchal. Ez a 4. Pápui Guinea út. Minden 4 utam alkalmával 1 hónap körüli időt töltöttem itt. Nagyon kevésnek érzem ezt. A Bismarck-tenger egy igazi búvárparadicsom. A világ egyik utolsó eldugott zuga, amelynek vizeire csak egyetlen hajó merészkedik ki. A Febrina. Ha a Febrina nevű hajón van az ember, akkor napi 5-öt merül. Reggel 6 órakor épp, hogy amikor pirkad, és lép 2 a hajóról, és belegújt a tocson a vízbe, félálomba, misztikus fények között reggel, fél 7-kor még már fent van a nap, de nagyon mélyen a horizonton található, és ezért kevés fény jut le a tengerbe, és akkor élnek a tengeri élőlények. Nem működik mobiltelefon, nincs SMS. Itt az ember a világ végén van. Semmi nem zavar, csak a víz van, csak a halak, csak az élőlények, csak a korallok. Ezt én nagyon élvezem, ezt az állapotot. És ez olyan dolog lehet, mint zeneszerzőnek zenét szerezni, festőnek festeni. Az nyilván ez egy különleges állapot. Na ilyesmit érzek én is itt. A búvárélmények, kalandok órákon keresztül sorolhatóak. Egészen addig, míg végül fény nem derül Dombovári Tibor legsebezhetőbb pontjára. A bohóchalak a gyengény, és fegyelmeznem kell magamat. Kimondottan fegyelmeznem kell magam, mert ha bohóchalakat látok, akkor annyira leköti a figyelmet, hogy általában nem figyelek másra. A pazar változatosságáról híres pápua-új-guineai vizekben rózsalakó halakból is él jó néhány faj. Mindenütt ott vannak, ahol a tengeri rózsáknak sikerült megtelepednie. A korallzátony legforgalmasabb részein épp úgy, mint a kietlen homokpadokon. Már annyi, de annyi bohóchalas képen van. Már mindegyiket lefotóztam így amúgy, és úgy kell magamat noszogatni, hogy jó, elég már a bohóchalból. A búvárfotós és a bohóchalak kapcsolatánál talán csak a bohóchalak és a tengeri rózsa közt kialakult viszony meghittebb. Az apró halak egész élete a csalánozó tengeri rózsa körül forog. A más élőlények számára veszedelmes tapogatók védelmében nevelik fel utódaikat. Ritkán ugyan, de előfordul, hogy egy bohóchal család több egymáshoz közeli tengeri rózsát is birtokba vesz. Ilyenkor a szomszédok közt szabad az átjárás. Ha viszont a tengeri rózsa valamiért úgy dönt, hogy becsukódik, az albérlők megnézhetik magukat. Szerencsére ilyenkor is kilátszik még 1-2 csalánozó tapogató, melyek közt a halak biztonságos menedékre találnak. Nem tetek róla, annyira szeretem őket, és most is készült felük pár 10-100 kép, de hátra van köztük 1-2 jó. A bohóchal és a tengeri rózsa összeszokott párost alkot. Tartós kapcsolat az övék, amibe bőven belefér egy kis affér is egy-egy arra járó búvárfotográfussal. Mert a búvárok jönnek, mennek, ők viszont mindig itt lesznek egymásnak.